betonkemény. Csörög is a kagylótól. Lehet az másfél méter. Nincs iszap, kemény az alja, és van benne kagylótörmelék. Itt van, már látom halat. Az előbb még balra menekült, majd a következő pillanatban meglazult a zsinór, azt hittem, hogy elment, és úszott felém, olyan tempó, hogy alig bírta utolérni a halat. Szép hal lesz szám. Hú, de jó ötlet volt, hogy elengedtem az eretésnek a helyét, és kereső horgászatba vágtam. Az örök klasszikus gumikukorica, meg a spécikon most sem hagyott cserben a vadvízi horgászataim során. Micsoda hibátlan, erőtől duzzadó, gyönyörű szép tőponty. Kezdésnek nem is kívánhatnék szebbet. Nagyon jó súlyban van. Annyiszor megéltem már, hogy egy jónak vélt terület a nagy természetes vizeken nem megerőszakolható.
egy jó kiindulási alapot nyújthat, de ha nincs ott a környékében hal, szólhatunk mi Mennyei Mannát, akkor sem áll oda a hal. A kereső horgászat az gyorsan megmutatja egyébként, hogy hol van a hal. A két terület között azért van némi különbség, hiába vagyok durván 300-400 méterrel arrébb, itt a víz a 2,5 méter, míg az elsőként kiválasztott ígéretesnek tűnő területen mindössze 1,5 méter. A nap 100 ágra süt, a víz némi túlzásra kristálytiszta, valószínűleg ez is zavarja a halat, és ezért nem állt oda az eretésre. De semmi gond, meg fogom én őket találni, így módon is. Végre megfogtam az első pontyot, halas lett a kezem, nagy megnyugvás ez, és bízom benne, hogy hasonló jó lesz a folytatás is, és ezen az őszi Tiszatavi túrán újabb, olyan hasznos praktikákat és információkat tudok veletek megosztani, amely számotokra is hasznos lehet a későbbiek folyamán. Az előző epizódokhoz hasonlóan most is több napra, több módszerre és több különböző helyszín bejárására készülök. Mielőtt a mai horgászat stratégiájáról beszélnék, engedjétek meg, hogy bemutassuk ezt a hatalmas, gyönyörű vízfelületet, amelyet úgy neveznek, hogy Tiszató. Gyakorta megdöbbenve tapasztalom azt, hogy sokan azt hiszik, hogy ez egy egybefüggő, hatalmas, homogén vízfelület, hasonlóképpen, mint a Balaton. Míg a valóság teljesen más. A Tiszató Magyarország második legnagyobb tava, eredeti nevén a Kiskörei víztározó, amely a Kiskörei vízlépcső által biztosított duzzasztás hatására jött létre. Mindenkori vízszintjét az erőmű szabályozza. A Tiszató markáns kontúrját az árvízvédelmi töltések adják. Mivel a Tisza folyó keresztül folyik a területen, ahova egyébként a szabályozás előtti időszakokban is gyakran kilátogatott, nem tekinthető klasszikus értelembe vett tónak. Létrehozásának célja elsősorban a vízhasznosítás és a vízszabályozás volt. Területe 127 négyzetkilométer, ami egyötöde a Balatonnak, viszont majdnem ötszöröse a Velencei tónak. Hossza 27 km, átlagos vízmélysége 1,3 méter. Vízutánpótlását a mellette kanyargó folyó biztosítja, amely friss vize az öblítő csatornákon keresztül jut be a tározótérbe. Óriási természetes életteret hoz ez létre az összes vízi élőlény számára. A vízfelület rendkívül tagolt. Rengeteg kubik, morotva, elöntött holtág, csatorna és nagy tisztások alkotják ezt az elsőre nehezen átlátható vadvízi rengeteget. 4 fő víztestre osztható a Tiszató, a legfelső és egyben legsekélyebb csupán fél méteres átlagos vízmélységű a Tiszavalki medence. Ezt követi a Poroszlói medence, majd a Sarudi medence. A legmélyebb 2,1 méteres átlagos vízmélységű tározótér, a negyedik, az Abátszalóki medence. Ezek nem különálló, egymástól elhatárolt víztestek. A szövevényes csatornákon keresztül összekötetésben vannak egymással, a halak és minden más vízi élőlény szabadon tud az egyikből a másikba átúszni. A halak számára megszámlálhatatlan mennyiségű búvóhelyet és természetes táplálékban gazdag zónát kínál ez a tórendszer. Hát ezért is nehéz őket gyakorta megtalálni és megfogni. A mai horgászat stratégiája egyértelműen a csónakos horgászatra alapul. Tanulva az előző túrák tapasztalataiból, egyértelművé vált számomra, hogy a parti horgászat az csak a végső esetben lehet opció. Annyira nagy ez a víztölet, annyira tagolt, annyira szerteágazó, annyi életteret kínál a halnak, hogy egy adott helyen ülve, és ott a halakat várva, hát óriási szerencsével lehet csak olyan halakat fogni, mint amilyenekre én vágyok. És nem voltam rest, még hogyha egy kicsit kényelmetlen is, újfent csónakba szálltam, és megpróbálom megkeresni a halakat. Elsőként azt gondoltam, hogy egy ígéretes, kemény, növényzettől mentes, kopogós ajzattal, kagylókkal talkított mederfenéken megetetve meg tudom majd fogni a halakat. Hát mindahogy ez a mai nap folyamán már bebizonyosodott, nem működött. Kora reggel már a vízterületen voltunk, gyönyörű napfelkeltében jöttünk befelé a csónakokkal, aztán a kiválasztott hely 4-5 orosz a horgász után csődöt vallott, és úgy döntöttem, hogy nem várom a nagy semmit, újfent
körbejárom az Abátszalóki medencét, itt vagyok jelen pillanatban, és megpróbálom megtalálni a halakat. Itt az újabb nagy hal. De ez úgy érzem, hogy valami akadót, vagy gajat fogott. Oda kell mennünk. Megvan még a hal. Időközben annyi történt, hogy felhúztuk a horgonyt, közelebb mentünk az akasztás helyére, onnan a hal kiugrott, és itt van, de olyan bután lomhámozog most, súlya meg van egyébként, tehát egyértelműen nagy hal. Annyira gyorsan beugrott valami tuskóba, vagy valami gajba, alig bírtuk lekövetni, de most már szerencsére tudom irányítani. Süllő. Te jóságos ég, mekkora süllő ez. Megvan. Ez meg sem mozdul. Hát mi lett veled, haver? Oh. Hát mekkora süllő ez. Integet nekem szegénykém. És nézd meg! Júj! Jaj! Mindjárt kiugrik. Te jóságos Isten! Nézd a gumikukorica! Azt a mindenit, hogy megakadt, és nem tudom akasztani. Süllőtt gumikukoricával. Jaj! Júj! Ki ne ugorjon! Te jóságos ég! Ezt a meglepetést! A vadvíz! Azt a mindenit! Hát szerintem még életemben nem fogtam ekkora süllőt. Hát ilyet! Fú, milyen csoda szép, ahogy fölállítja a hátúszonyát, és átvilágít rajta a nap. Elfáradt az öreg, megpróbálom minél több oxigénhez juttatni, és szépen visszaengedni. Menjél, barátom! Szépen! Nem akarok több akadót. Ez is megakadt. Gyere ki! Istenem, hol horgászom én? Fú, talán kijött. Folyamatosan érzem, hogy a tuskókon pattog a zsinór. Most felém úszik. Ez nem süllő. Talált növényt is, akadót is, mindent. De a lényeg itt van. Peti, visz a másikat is. Ez is megvan. Addig érkezem be addig, megtartom, hogy gyorsan megisd a másikat.
Az élet legnagyobb rendező, várj, itt rátekeredett. Nehogy eltűrjön a bocspic. Itt vagyunk. Megvan a hal? Meg. Jaj, várjál. Várjál. Akkor kell még egy kéz. Várjál. Tudod, hogy szálltod meg. Emeld. Jó, ez megvan. Sanyika rendben van. Ezt a botot leteszem. Ilyet. Hova keveredtünk, te jóságos ég. De megakadt. Ez már persze akarót fogott. Menjünk rá, hát a kijön. Aha, tuskó. Itt a hal. Kaptam. És megvan. Ne kilódjunk ezzel. Hát ettől szebben nem is zárhatnám a mai napot. Nagyon veszélyes területre keveredtem, nagyon nehéz a terep, de hogyha sikerül megfogni, akkor ilyen szép halaknak lehet örülni. Szinkron úszás fog következni. Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezek után milyen meglepetéseket tartogat még nekem a Tiszató ezen az őszi túrán. Hideg, ködös reggel fogadott minket a következő horgásznapon, és amikor útnak indultunk, nem is sejtettük, hogy mi vár ránk, mit fogunk látni. A kikötő csatornájából kihajózva hamarosan megpillantottuk a tározóteret. Még most is elképesztően sűrű volt a vízinövényzet. Gondoljatok bele, ha most így néz ki, milyen volt ez nyáron? Utunk a 9-es számú Öblítő csatornán folytatódott. Néhány kilométer megtétele után egy szűk, nágyinodékban találtuk magunkat. Ennek szélessége alig haladta meg a csónak szélességét. A bedőlt fákat tarkított vaddegényes csatornában gyakorta a továbbjutás is kérdéses volt, mert vagy egy vízbedőlt fatörzs, vagy a rendkívül sekély víz állta az utunkat. Mi azonban minden akadályt legyőztünk, és rendületlenül haladtunk előre. Míg végül jó 40 perc csónakázás után megérkeztünk, és megpillanthattuk az őszi színekben pompázó Hordódi Holtiszát, a vadhalak birodalmát. Egyik nap még nyáriasan meleg az időjárás, ma reggelre pedig szinte olyan hideg fogadott minket, mintha már tél lenne, pedig még október van, az ősz egyik gyönyörű napja, ködös párás reggel, igazi csukázó idő fogadott minket, és azért mondom, hogy csukázó idő, mert mindenképpen szeretnénk a Tiszató ragadozóhal állományából is megmutatni néhányat, és egy időben nagyon-nagyon híres volt, nagyon-nagyon sok volt
a kifogott csukák száma, ami az utóbbi időben azért megcsökkent, de még mindig szerintem az ország egyik legjobb csukás vize. A körülmények, az időjárás, a víz tisztasága, és természetesen a helyszín minden adott ahhoz, hogy akár a mai nap folyamán megmutassunk néhány szép csukát, és ehhez pergetőbotot vettünk a kezünkbe, és Petivel a csukák nyomába eredtünk. A Tisza-tó minden évszakban csodálatos, minden évszakban másik arcát mutatja, de talán most az egyik legszebb. Olyan részsel jöttünk át, amit azt hittem nem érünk el a végéig. Mikor fog megakadni a csónak? Mondjuk egy párszor megakadt, de a végén szerencsésen áttoltuk rajta, úgyhogy bejutottunk a Valki medencéből a Hordódi Holt Tiszára. Itt vagyunk most jelen pillanatban. Valami van. Kicsit. Hát nem egy óriás, de megvan a holtág első kis csukája. Végre. Akadás tökéletes. Bízom benne, hogy van nagyobb is. Apád, anyád ide küldjed. Ha én csuka lennék, biztos, hogy ilyen helyen laknék. Gyönyörű, nagyon ígéretes minden része ennek a holtágnak, de nem könnyű halat fognunk. Minden trükköt bevetünk, de nem adja könnyen magát a holtág halállománya. A csuka. Ez nagyobb lesz, mint az enyém. Egy picire. Itt van. A tiszta vízben gyönyörűen látszott. Kicsit lefröcskölt. Na. Ez már szép méret. Ott akadt meg a támolygónak a horga. Jaj, óvatosan. Ennyi volt kiakasztani. Gyönyörű színei vannak ennek a csukának. Nem tudom, mennyi hal lehet ebbe a holtágba, hiszen ezt nem telepítik, teljes egészében a természetre van bízva a szaporulat, de ha ilyenek vannak benne, azért élmény ezekre is horgászni.
Azt mondják, akkor horgász, amikor jól esik. Hát most a reggeli közös párás idő után kaptunk egy kis esőt is, de ez sem tud eltántorítani minket attól, hogy tovább üldözzük a holták csukáit. Körbejártuk ezt a gyönyörű vadvízi rengeteget, és képzeljétek el, hogy egyetlen egy parti helyet sem találtunk. Sőt, rajtunk kívül mindösszesen egy csónakkal találkoztunk még, tehát ez egy olyan holtág, amit nem lehet partról megközelíteni, nem lehet partról meghorgászni. Nagyon sok vadvizen voltam már, de ennyire érintetlen, ennyire nehezen megközelíthető vízterületen még soha. Így most már teljes egészében helytálló, és elfogadom azokat az információkat, amelyek a helyektől származnak, mert szerint ide nem is telepítenek halat, mert nyári időszakban teljes egészében összezár a növényzet, oxigénhiányos állapot lép föl, és sajnos az érzékeny, általunk kedvelt például pontyfélék, azok sajnos itt elpusztulnának. Egyedül csak is kizárólag az őshonos, legszívosabb magyar halfajták tudják itt átviszelni az oxigénhiányos időszakot. Ezek nem mások, mint a compó, széleskárász, vörösszárnyúkeszeg és a csuka. De csak is az őszi időszakban, amikor ez a növényzet már valamelyest lepusztult, akkor válik elérhetővé és meghorgászhatóvá ez a vízterület. Jó, de szalad! De szép. Ez az igazi vadvízi csukázás. A kitartó munka mindig kifizetődik. Nem könnyű ebből a nehéz vadvízből kifogni a kincseit, de nem adtuk fel, és lám egy újabb gyönyörűséget tartottak a kezemben. Déli parton mi újság a csónakba? Egyikünk észak-tesz dob, a másik délnek. Lepasztázzuk a teljes vízréteget, a jobb és a bal partot egyaránt. Elús játék ez.
Van némi salátabár itt körülötted. Nagyon durva. Gyerekkoromban, Kiskorcsis Fóstón, ahol fölnőttem, ott volt ilyen, arra emlékeztet. És ott is ősszel, amikor a hínár már lerohadt, lesüllyedt, irgalmatlan mennyiségű csukát fogtunk. Azért is jöttem ide szívesen, mert rég nem volt már ilyen élményben részem. Bár akkor talán még több csuka volt, mondom, itt is, meg hát persze nálunk ott is. Gyönyörű szép. Gratulálok. Köszönöm szépen. Szépen benyerte. Ott a villantó. Ez a horgászat nem az óriási méretű halaktól lett különleges, hiszen ezek nem kapitális méretű halak, de egy ilyen vadvízből becserkészni, kifogni igazán férfi munka volt, és örülök, Peti, hogy ezt közösen együtt ismét megélhettük, és megcsináltuk. Engem is vissza ezt a gyönyörűséget. Ha lehet ilyet mondani, ezek a halak a vadvizek vadvizéből akadtak a horgunkra, és sikerült őket végül megfogni. Majd ami a lényeg, mindegyiket útjára engedni.
Ugye ismerős a helyszín. Áprilisban, a tavaszi túra során ugyanezen a helyszínen, ugyanebben a körzetben horgáztam, és akkor is egyik alkalommal pont ehhez a vascsőhöz volt kikötve a csónakunk, és ennek a környékét körbedobálva nagyon sok szép pontyot sikerült akkor fognom. Nagyon sokat gondoltam rá, hogy vajon mi lehet most ebben az időszakban, vagy akár a nyár folyamán ezen a területen. A nyáron nem volt módom lehetőségem ide eljutni, akkor nem tudtam ezen a környéken horgászni, viszont most októberben semmiképpen sem hagytam volna ki. Hát azért jól látszódik, hogy a terület jelentősen átalakult a tavaszi állapotához képest, ami a legfeltűnőbb, hogy a vízszint megemelkedett, és itt a környéket olyan szinten ellepték a súlyommezők, hogy szinte az a nyári időszakban, még jó is, hogy talán nem próbálkoztam vele, meghorgázhatatlanok lettek volna. Viszont úgy tűnik, hogy hiába ülünk itt most ezen az ígéretesnek tűnő területen, lassan egy óraosztálya próbálkozom, dobáltam már a csónaknak a jobb oldalára, dobáltam magam elé, dobáltam a bal oldalára, tehát tulajdonképpen megint a keresőhorgászattal már körbe dobáltam a szélrózsa minden irányába, de egyetlen egy kapást sem tudtam elérni. Ennek egyetlen egy oka van, a halak valószínűleg nem ezen a területen, és nem ezen a tisztáson tartózkodnak. Ahhoz, hogy halat tudjak fogni, meg kell őket újfent keresni. Bejöttünk a súlyommező talán legsűrűbb részére, és azért ide, mert itt láttunk halmozgást, illetve itt láttam egyértelmű pontyugrást. A nyári időszakban ez a rész, ez tulajdonképpen egy egybefüggő, átláthatatlan, sűrű súlyommező. Úgy kell elképzelni, mint mondjuk a focipályának a gyepszőnyegét, annyira sűrű. Ebben nincs is élet egyébként, illetve nagyon minimális, mert ugyanis ahogy a súlyom összezár, besütétedik alatta minden, és oxigénhiányos állapot lép fel. Tehát ebben nem szívesen jönnek bele a halak, illetve nem is nagyon tudnak belejönni. Hogyha a Tiszatavi Sporthorgász Kft. Munkatársai nem vágnának ebbe közlekedő utakat, hogyha nem gondoznák és próbálnák ezt gyéríteni, akkor igazából bármennyire is látványos ez, halak számára egy olyan holdtér jönne létre, ami igazából a Tiszatóból rendkívül sokat vesz el. Ősszel október van, ebben a hónapban kezd el igazából drasztikusan megritkulni, és ez a téli időszakig teljes egészében el is tűnik, a súlyomszálak elgyengülnek, felszakadoznak, majd elrothadnak. Egyébként ez is hozzájárul nagy mértékben a Tiszatónak a feltöltődéséhez. Ez nagyon-nagyon súlyos tonnákban mérendő mennyiségű biomasszát jelent, ami ugye, hogy elrohad, természetesen ide süllyed vissza, és növekszik az iszap mennyisége is. Viszont ahogy megritkul ez a súlyommező, ligetek jönnek benne létre, illetve a hal már bele tud menni az őszi időszakban, egyértelműen az összes hal ide jön, mert ugyanis az a táplálékforrás, amely évközben elérhetetlen volt, azt úgy kell elképzelni, mint egy terített asztalt, illetve egy svéd asztalt, amihez végre hozzá lehet férni. Ilyenkor a természetes táplálék, a hihetetlen mennyiségű apró csigák, rákok, kagylók, azok mind-mind a halak számára elérhetővé válnak, és pont a legjobb időszakban, az őszi feltöltekezés időszakában tudják ezt magukévá tenni és megenni. Úgy néz ki, megvan az első hal. Nagyon határozott kapása volt. Azt még nem tudom, hogy mi lesz. Egyőre most a súlyommezőből próbálom meg kikormányozni. Olyan mennyiségű súlyomat szeret már össze, hogy a halnak igazából is érzem a súlyát. Viszont remek utat mutat, hogy merről jön a hal, mert olyan mennyiségű zöldséget húzok, hogy nem lehet eltéveszteni. Bízom benne, hogy még rajta van a hal. Ott van alatta. Ott van alatta a hal, megfújva.
Pedig biztos vettem, hogy le akart, mert nem mozdul. Ha, de megvan ez. Elbújt a zöldség alatt. Na most kiszabadult. Aha. Addig volt ő is nyugalomban, amíg letakarta a fejét a zöldség. Finoman szóval is extrém a horgászat. De ha itt vannak a halak, akkor itt kell őket keresni és megfogni. Salátabárból kiválogatjuk az értékes részt. Szerencsére az akadás tökéletes volt, így nem bírt elmenni. Ezt a fogást nem a hal mérete teszi különlegessé, hanem a fogás körülményei. Elég csak szétnézni, hogy honnan jött. De azon se lennék meglepődve, ha ez nem egy telepített ponty lenne, hanem egy őshonos nyurgatestű ponty. Visszateszlek oda, ahonnan jöttél. Apád anyád téged. Gondolom sokakban felmerül, az előző képkockákat látva, a hal fárasztását követően, hogy miért a metódvédelmi módszerrel horgászom. Nagyon kényesen ügyelek arra az utóbbi időben, hogy megfelelő módszert a megfelelő helyen alkalmazzam. E sorozatban is láthatták már a kedves nézők, hogy ottól kellett, ott nagypontyos technikával, bólisbotokkal, bólis módszerrel horgáztam. Ahol ragadozó halra kellett horgászni, ott pedig az ahhoz illő megfelelő módszerrel próbáltam azokat megfogni. Szóval én úgy gondolom, hogy itt a metódvédel technika, illetve ez a komplett módszer, ez nincs beleerőszakolva a helyszínbe. Ha végig gondoljuk, hogy itt, ebben a súlyom mezőben milyen módszerek jöhetnek számításba a ponty fogása során, akkor alapvetően ez kettőre szűkül. Az egyik az az úszós horgászat, amely során a lyukakba bedobva és arra egy kevéske csemőkulicával rászorva megpróbáljuk megfogni a pontyokat. Egyetlen egy hibájuk, hogy nagyon szűk mozgásteret adnak, 10-15 méternél távolabbról ez már nem művelhető. És hogyha bármilyen zörej, bármilyen zaj forrás keletkezik a csónakban, azonnal ebből a távolságból elmenekülnek, elugranak a halak. Míg a metódvédel technika sokkal nagyobb mozgásteret enged. Távolabbról tudjuk a halakat becserkészni, kisebb az esély annak, hogy megzavarjuk és elüldözzük őket, illetve a másik óriási előnye ennek a módszernek, hogy a csali az a kosárban mindig rejtve marad. Ennek köszönhetően biztosak lehetünk benne, hogyha nem is hajszál pontosan a kiszemelt lyukba dobunk, csak annak a közelébe, akkor is a nagy súlynak köszönhetően a kosárba rejtett csali az le fog süllyedni a mederfenékre, utat törve magának ebben a már nem túl erős növényzetben. A kosárból kioldódó kevéske csalogatóanyag pedig felkelti a környéken bóklászolóknak a figyelmét, majd egyetlen egy szemes finomságot talál, amely nem más, mint a csalitüskére feltűzött gumikukorica vagy egyéb más finom csali, és hogyha ott van, nagy valószínűséggel ezt meg is fogja enni. Szóval a metódvédel technika már nem csak az intenzíven telepített magántavakon nyer komoly létjogosultságot, hanem igenis az ilyen vad, szó szerint vad vizeken is egyértelműen célvezető. Kiszemeltem ott magamnak egy kellemes kis nyiladékot. Kellős közepébe sikerült bele is dobni. Azért használt veszem az évi 200-250 nap horgászatnak, amelynek köszönhetően azért az esetek döntő többségében oda sikerült dobni, ahova kiszemeltem. Egyébként ez is egy ügyességi játék, tehát amellett, hogy szeretné az ember becserkészni egyértelműen a halakat, itt már az is sikerélményt ad, hogyha sikerül oda dobni, ahol szerettem volna. Erősebb játékos van a horgon. Ez biztosan nagyobb lesz, mint az előző. Ami így húzza a féket, és így görbíti ezt a kemény botot, az
nem baby hal. Csak azon kell imádkodni, hogy jól akadjon. Elég. Itt van. Jó, ez már nagyobb ám bizony. Milyen izgalmas ebben a növényzetben egy ilyen nagy testi hal fárasztása. Ó, de szép vagy! Megvan. Megvan az újabb gyönyörű sülyomlakóponty. Ennek a gumikukoricának nem tudnak ellenállni. Hányszor, de hányszor bebizonyosodott már, hogy vadvízen nehéz ettől hatékonyabb csalit találni. De az is érdekes, hogy igazából csak egy íz az, ami rendkívül fogós, ez az egzotikus ananász, meg a spécikorn. Csodaszép, hibátlan hal. Ezekért a pillanatokért érdemes élni, és a vadvizeket járni minden áldott nap. Ilyen érintetlen, hibátlan halakat lehet a megfelelő módszerrel, megfelelő helyen megfogni. Nem tudok velük betelni. Nagyon-nagyon örülök ennek a szép halnak. Gondolom az mindenki számára egyértelmű, hogy ilyen környezetben akármilyen eszközökkel, akármilyen fegyelbotokkal nem lehet leülni, illetve le lehet ülni, meg lehet próbálni, de valószínűleg a botunk épségét fogjuk kockáztatni, és annak a végeredménye törés lesz. Nem véletlenül választottam én is a kínálatunkból a legerősebb fegyelbotokat, ezek nem mások, mint a Big Riverek. Ebből is 2 különböző hosszúságút, a 3,9 és a 3,6 méter hosszú változatokat szereltem fel. Az orsó rajtuk szintén a Big River orsó család tagjai, ebből is a 6000 LCS változat. Mind a kettőnél, amit látható. Ezek masszív, stapabíró nyeletűfékes orsók, nagyon szeretem őket, főleg az ilyen nehéz környezetben. Az orsók dobjára 35-ös monofil főzsinort csévéltem, stílszerűen ez is a Big River márkanévre hallgat. Viszont minden főzsinór végénél 10 méter fonott dobelőke található, ennek a vastagsága 30-as. Így együtt egy olyan komplett, bivajerős felszerelést kapunk, amelyen némi túlzással bármekkora hal megfogható, bár ezt már számos alkalommal sikerült bizonyítanom, hiszen gyönyörű harcsákat, hatalmas pontyokat fogtam mindenféle nehéz környezetben, de itt, ami különösen indokoltá teszi e felszerelések használatát, az a rendkívül sok növényzet. Ugye a menekülő hal menet közben olyan mennyiségű súlymot gyűjt össze, hogy ennek a súlya elérheti akár a 30-40 kilót is. Ilyen köbméternyi cucc, amit ki kell húzni. Na most ezeknek a botoknak, ennek a komplett felszerelésnek ez abszolút nem jelent problémát. Hadd mutassak még egy érdekes dolgot. A szerelés mit sem ér megfelelő fédekosár nélkül. Ehhez nem véletlenül választottam a Haldorado Dart Metal kosarakat, rendkívül stapabíróak, fémötvözetek, elpusztíthatatlanok, viszont itt nem kell túlságosan nagy távolságba dobni, mégis felraktam a vezetőszárat. Ugye ezeket könnyedén le lehet róluk húzni, enélkül is lehetne ezeket használni. De mint mondtam, nem véletlen az, hogy ez rajta van. Ennek oka rendkívül egyszerű. Itt nem kell nagy távolságba dobni, viszont a vezetőszárnak köszönhetően nagyon precízen, némi túlzással, sebészi pontossággal lehet a legkisebb kiszemelt súlyomlyukba is bejuttatni a végszereléket. És itt ez most a sikeres horgászat egyik kulcsa. 60 g-nál szerintem kisebbnek nincs értelme jelen körülmények közepette, ez megtöltve lesz egy 90 g, ez biztos, hogy lyukat üt magának az esetlegesen még lábon maradt súlyommezőben is.
Most üresen vettem ki a végszereléket, és bármennyire is sűrűnek tűnik ez a súlyommező, és bármennyire is erős mondjuk a nyári időszakban, ilyenkor látszik, hogy már mennyire erőtlen és gyenge, ugyanis gyökerestől föl lehet tépni, és az egészet nem azt mondom, hogy könnyedén, de egy megfelelően erős felszereléssel fel lehet húzni, és a szereléket, illetve a belegabajodott halat fárasztás során gond nélkül ki lehet szedni. A növénynek ezt a részét látjuk a víz tetején, az összes többi az pedig körülbelül így helyezkedik el, mint ahogy itt most látszódik. Itt az újabb ponty. Jó hír, hogy kicsit tudtunk könnyíteni az öltözékünkön. Reggel minden ruhánkat, amit lehetett, magunkra vettünk, majd megfagytunk. Nem vagyunk még hozzászokva ezekhez a csípős reggeli hideg hajnalokhoz, reggelekhez. Nem tudom, mi lesz velünk majd télen, de most végre egy kicsit már enyhült az idő, és lehetett az öltözéken is könnyíteni. És ami a lényeg, egy újabb ponty a horgon. Ezzel a kemény felszereléssel irányt tudok neki mutatni ebben a nehéz terepben is. Amikor betakarja a szemét, akkor nem lát. Ha, most magához tért, de már jó helyen vagy. Salátából kiválogatom. Jó, itt a súlyomnak a termése. Nagyon kell vele vigyázni, mert nagyon szúrós. Nagyon élvezem ezt a horgászatot. Ez a megszállott vadvízi horgászatnak is komoly kihívás. Jó pár napot volt már szerencsém eltölteni a Tiszatavon, jó néhány alkalommal sikerült szebbnél szebb pontyokat fognom, és ezen horgászatok alatt egyértelműen kirajzolódott az, hogy egyetlen egy olyan csalogatóanyag van, amelyre nyugodtan mondhatom, hogy olyan, mintha a Tiszatóra készült volna. Ez nem más, mint az az eredetőanyag, amelyet most is használok. Ez az a keverék, amely minden alkalommal megajándékoz a Tiszató bármely részén pontyokkal. Rengeteget próbálkoztam mindenféle keverékkel, de a nyomába sem ér annak, mint amit most a kezemben tartok. Ez két összetevőből, két komponensből áll, amely nem más, mint a Champion Corn és a Blendex 2-in-1 eredetőanyagból a kókusz tigrismogyoró ízesítésű változat. Ezt a kettőt egy az egy arányban keverem, és a végeredmény olyan, amelyet mindig szívesen fogad meg a pontyok. Tökéletesen működött ez koratavasszal, kristálytiszta vízben, ették a pontyok nyáron, és most ősszel is ezt szívesen fogyasztják. Úgyhogy ha csak egyetlen egy eredetőanyag keverékre kellene föltenni az életemet, akkor az nem kérdés, hogy ez lenne. Mindemellett persze rengeteget próbálkozok mindenféle más keverékkel is, de a nyomába sem érnek ennek, amit a kezemben tarthatok. Hogy mi ennek az oka, erre nem tudom a választ, egy csomó dologra nem is kell, hogy tudjuk a választ, egyszerűen csak használni, alkalmazni kell. Egy apró trükköt használok a kosár megtöltése során, ezt már is megmutatom. Ez a keverék egyébként elég jó tapadós, ragadós. Mi tudjuk szabályozni azt, hogy mennyi idő alatt oldódjon ki a kosárból. Ez a megnyomás erejével egyértelműen szabályozható, illetve nyilván a hozzáadott víz mennyiségével. Úgy szoktam megkeverni, hogy közepesen tapadós legyen, egy nyomással összeáll, majd mind, ahogy itt látható, könnyedén szétmózsolható. Ez a jó állapot. És a kosár megtöltése során egy töltőszerszámnyi kerül mindig a kosárba. Ezt jó erősen megnyomom. Azért nyomom meg erősen, hogy ez egy kicsit lassabban oldódjon, és legyen egy magja, egy bázisa a kioldódó eredetőanyag felhőnek. Majd most jön az az apró trükk, amely szerintem még gyorsabbá teheti a kapásokat. Ez nem más,
mint a másik dobozkában található tiszta Champion Corn eredetőanyag. Tehát ehhez nem kevertem kókusz és tigrismogyoró változatból, ez csak simán a Champion Corn. Ez viszont egy abszolút laza szerkezetű, egyáltalán nem tapadós kaja. Ebből teszek egy kevéskét a töltőszerszám alsó részébe, belehelyezem a csalit, belenyomkodom, majd belefordítom a korábban már megtöltött kosarat. Így a kosár tetején van egy gyorsan oldódó, arról szinte lerobbanó, kellően nagy felhőt képező felület, míg alatta ott van egy lassabban oldódó, ízes, finom, a később érkező természetesebb halakat is megváró eredetőanyag. Azt a mindenit, ez komoly ellenfél. Nem sokat bírtam rajta mozdítani. Oda kell mennünk. Meg van akadva. Itt van benne. De olyan mennyiséget szedett össze, hogy fú, meg van halva a hal, de én is. Egy tonnak azzal jött. Itt van a pontja az alján. Jó, még mindig húzza a gazat magával. Jó. Bele van akadva mindenbe a zsinórom, de mit sem számít. Azt gondolom, hogy méltó befejezése ennek a mai horgásznapnak ez a gyönyörű tőponty. A látómezőre tekintek, és hát talán még egy fél oroszra kell, és lebukik a nap. Hibátlan, szép, sötét színű hal. Nem kérdés, hogy hol élt, hol lakott ebben a hihetetlen gazdag növényzetben, de sikerült becserkészni, sikerült őt is megfogni, és nagyon büszke vagyok arra, hogy ezt a nehéz akadályt is sikerrel vettem, és végre őt is a kezemben tarthatom. Az őszi túra során nagyon változékony időjárást sikerült kifogni, no de milyen is lenne egy igazi ősz, kellően szeszélyes. Az, hogy most meleg van, vagy hideg van, az annyira nem zavart minket, ami inkább nagyobb problémát jelentett, hogy folyamatosan váltakozó intenzitású, de inkább erőteljes szelet fogtunk ki a horgásznapjainkon. Viszont folyamatosan figyelemmel kísértük az időjárás előjelzést, illetve a windgurut, és eljött az a nap, amikor szélcsendet jósolt a délelőtti reggeli órákban. És végre esély mutatkozott egy olyan horgászmódszer kipróbálására, amelyre nekem eddig még soha nem volt módom. Nem titkolt célunk az volt, hogy vertikális módszerrel fogjunk harcsát, és nagyon bíztam benne, hogy ez sikerül, és az, amit én a Felső Tiszán szoktam művelni módszer, az itt is beválik, és néhány ilyen bajszosat a kamera elé tudunk tartani. Korán keltünk, azért, hogy csónakunkkal már időben, kora reggel a legjobb víztöleten lehessünk, majd rövid időn belül bekövetkezett az, amelyben mindketten csak reménykedtünk.
Lesz ez, Peti. Harcsa. Jó harcsa. Júj. Azt a minden segít. Ez megvan. Ez megvan, barátom. Ez megvan. Ez bizony meg. Gratulálok, fantasztikus. Köszönöm szépen. Tök jó akadt. Ezzel nem ment volna. Az élő folyó megajándékozott ezzel a gyönyörű harcsával. Legalább 15 kiló. Fantasztikusan szép. Gyönyörű hal. Megérte korán kelni. Meg. Még hideg is van. De ez az eredmény. Tartom. Majdnem beestem a vízbe utána. Elég csak a harcsát visszaengedni. Azt akartam, csak picit elvesztettem az egyensúlyom, azért meghúzott súlyilag. Mint minden módszernél, ennél is rendkívül fontos a helyválasztás. Illetve a vadvízi horgászatom során, ha nem mondtam el 1000-szer, akkor elmondom még 1001-szerre is, hogy a megfelelő hely kiválasztása eldönt mindent. Tehát lehet nekünk a legjobb felszerelésünk, lehet nekünk a legjobb csalink, ha azt nem a megfelelő helyen próbáljuk meg felkínálni. Nem titok, hogy a modern technika vívmányát is használtuk a helykereséshez. Péternek van egy nagyon komoly szonárja, amelyet természetesen most is használtunk. Ez így van, hát látszólag minden szakasz egyforma ezen a területen. Enélkül azért nagyon sok időt eltölthettünk volna, mire megtaláljuk a nekünk ideálisnak vélt területeket. Ez segített, hogy az akadómentesebb, normálisabb területeken tudjuk felkínálni ezeket a vertikális csalikat. Mutasd, hogy csinálod? Szerintem egy ilyen 30-40 centit megemelem, és hagyom visszaesni. És legyen meg a kontakt a fenéken, hogy leért, megérint, most ért le, most egy picit mélyebb, felkapókat kinyitom, engedek rá egy kis zsinort is. Ez ilyen monoton játék, de eredményes tud lenni. Én már csak egyetlen egy hibát vélek felfedezni, mert pont úgy csinálom, hogy most elmondtad, az eszköz a különböző. Mi lenne, ha botot cserélnénk? Tessék! Hú, az ez lényegesen könnyebb. Hát Ez finomabb ez a pálca, lényegesen, mint a másik, és olyan intenzitás mellett sokkal jobban érzem a csali veretését. stimmel viszont ugyanúgy nagyon-nagyon erős. Tehát amennyien vékony, senki nem gondolná, milyen erő van abban a botban. Hát láttad az előbb a Nem okozott neki problémát a nagy harcsa.
Nem. Igazából megmutattuk neki, merre van a felfele. Biztos adom. Köszönöm. Itt az újabb harcsa. Mondtam, hogy próbáld ki a botot. Ja. Na, harcsa. Ezt a neked harcsa. Jó van. Bushman. Pont egy ilyen. Akadt a horgomra. Óvatosan. Hogy fogjam ezt meg, hogy ne akadjon a kezembe a horgom. Megfogom a farkát. Csúszni fog. De az a legbiztonságosabb fogási módja. Hát harcsa helyett busa. Jönni fog harcsa is. Őt viszont nem engedjük vissza. Mint minden horgászmódszernél rendkívül fontos az arra specializált eszközök használata, már hogyha eredményesek akarunk lenni. Péter, mit kell figyelembe venni a vertikálozás során a megfelelő bot, orsó, zsinór, műcsali kiválasztásánál? Én első gondolatom az, hogy harcsáról beszélünk. Tehát itt előfordulhat a 2 kilós harcsa, és előfordulhat a 82 kilós harcsa is, ami horogra akad. Meg kell találnunk szerintem azt az ideális egyensúlyt, hiszen végig kézben van a bot, folyamatosan dolgozol vele. Egyik félret az, hogy borzasztó erős felszereléssel horgászol, bármi ráakadhat, garantáltan ki fog jönni. Igen, de hát az meg olyan sár nehéz, hogy egyszerűen elfáradsz a használata során. Egy idő múlva elfáradsz, nem koncentrálsz annyira, és elmúlik ugyan nap, hogy lehet, hogy nem fogtál halat. Közben meg leszakadt a kezed. A másik véglet viszont a túl gyenge felszerelés, ami meg könnyű, viszont ha bejön a jó hal, bejön a big one, Nincs esélyed megfogni. akkor az ugyanazzal a mozdulattal távozik is, és jön az, hogy miért nem erősebb cuccal. Mi vált be neked? Mit használsz? Nagyon sok pénzt költöttem már horgászbotokra. Van olyan márka, amiből 5 darabom van, és ahogy nőtt a márkának a sorozatszáma, úgy fogyott el az ereje. Az első szériák még baromi erősek voltak, és az utolsó szériák meg már tényleg gyengék voltak, és most jutottam el arra a pontra, hogy azt mondtam, hogy elég, és váltottam egy olyan botra, ami könnyű, nagyon könnyű, és borzasztó erős. Egy teszt győzött meg engem, amikor egy 16 kilós direkt terhelésnél robbant szét a bottest. Itt van a kezemben az a bot, amit egy Rodbuilder Máté nevű botépítő készített, és ez az a blank, aminek a tesztjén 16 kilós direkt terhelésnél robbant szét. Viszont maga a bottest a 135 g. Ez a bot ugye Magyarországon készül. Ezt egy Magyarországon élő fiatalember gyűrűzi föl és készíti el olyanra, amilyen a végső paramétrét tekintve erre a horgászatra tökéletessé teszi. Ez abszolút így van, igen. Annyiban volt nekem is közöm hozzá, hogy elmondtam azt, hogy mi az, amit szeretnék. Egy olyan folyóvízi botot kerestem, amivel gyakorlatilag bármi ráakad, jó esélyem van, hogy partiba legyek vele, és legyen szó a Dunáról, azért Dunán is forgatunk, ott is kergettünk már ragadozókat, vagy a Tiszáról, legyen szó Kiscsaliról, mit tudom, beszélek itt 8-10 g-ról, vagy itt van ez a műcsal, ami most libeg itt fent, ez 60 g-os. És mind a kettővel csont nélkül megbirkózik, látszódott az első halnál is, hogy tökéletesen tudom vele vezetni, és nem szakad le a kezem. És borzasztóan örülök, hogy ilyen gyönyörű hallal sikerült ezt a botot felavatnom. Az orsó az Shimano 2500-as Sustain modell, és a zsinór, ami rajta van, csak azért erős a fék, az PE2-es Varivas zsinór. A csali az egy nagyon erős notaknot kapocsban van felrakva, fölötte van egy 50-es vastagságú fonott zsinór. Ez segít abban, hogy esetleg, ha nagyon gereben fog a közé akad a zsinór, akkor kibírja a harcsának a támadását, és ez van felette felkötve. Éme. Nekem is ott egy harcsa. Köszi, Peti. Meg se szólalok. Tudom, kinek mi jár. Aki a kicsit nem becsüli, ugye, nagyot sem fog. Nem baj. Figyelj, milyen halfajta? Harcsa. Harcsa. Mit szerettél volna fogni? Igen. Harcsát. Fogtam már kagylóval nyáron. Nyáron? Hát az se volt semmi, akkor én irigykedtem. Nem baj. Itt a jövő reménysége. Itt van a kezemben használt felszerelés,
amely szintén tökéletesen megfelel a célnak, bár nyilvánvaló finomságát tekintve meg sem közelíti Péter által használt eszközt. Ez egy Black Cat horgászbot, rajta egy Penn Slammer orsó, és azon 30-as fonott főzsinór. Hát én úgy voltam vele, hogy ha véletlen éppen most akad horogra életem harcsája, akkor a felszerelésen garantáltan nem újan. Hát, hogyha életet harcsája nem is akad horogra, de egy gyönyörű tisztai harcsával sikerült zárnunk ezt a délelőtti pár órát. Ez Peti bácsi, nem az a kis keszverék. Tehát csak szerencsét hozott neked az erősebb felszerelés? Most nem mondok semmit. Ez jó harcsa lesz, én azt mondom. Bizonyám, bizonyám. Hazám, babám. Integet, integet. Fú, mekkora valami. Hatalmas élmény egy ilyen hal megakasztása. Kapáshoz meg így lekéri, nem? Tehát így Akkorát durrant. felébreszt a gondolkodásból. Csak így monotonon nézel ki, emelgeted, és bízol benne, hogy valami történni fog. És nem hiszed el, hogy egyszer csak így kiveszi a botot a kezedből. Soha nem próbáltam még ezt a módszert, soha nem horgáztam így. De hihetetlen hálás vagyok azért, hogy megmutatta ezt nekem, és kipróbálhattam. Egy újabb életesztől élménnyel lettünk, gondolom mindketten gazdagabbak. Ilyen halakat fogna Tiszából, azért ez nem ajándékozza a víz folyamatosan, tehát ehhez nagyon-nagyon nagy szerencse is kell. Meg kint kell lenne a vizet jó időbe. Szerintem a kesztyűt vedd fel. Aha, oké. Az a biztonságosabban meg tudod fogni. Óvatosan a 3-as orróknál. És az egyik horog már ki is akadt, úgyhogy nagyon óvatosan. Markolj rá. Ez az! Ez már miénk. Fú. Ez már a miénk. Már csak egy horog tartja, de az pont elég, igaz? Az pont elég kijött. Nem tartott sokat. Gratulálok, gyönyörű harcsa. Nagyon szépen köszönöm, Peti. Hihetetlen boldog vagyok. Nekem is sikerült egy ilyen termetesebb, nagy bajszút csónakba terelni. Fantasztikus élmény. Tényleg azt mondom, hogy ezt mindenkinek ki kell próbálni. A Tisza adta, és a Tisza visszakapja. Itt a hely neked, drága barátom. Az elmúlt napok izgalmas és mozgalmas horgásznapjai mellett mindenképpen terve volt véve még egy féderes tiszai horgászat, annak függvényében, hogyha marad rá idő. Szerencsére jól haladtunk, és egy extra napot még ki tudtam erre szorítani.
Az elmúlt napokban gyakran jártunk erre, és több olyan horgászt láttunk, akik csónakból, lakóhajóból, vagy éppen partról próbálkoztak. Nyilván azok, akik lakóhajóból, vagy a partra kiülve, sátorozva próbáltak halat fogni, több időt töltöttek el az adott helyen, és ugye folyamatosan etetve azt próbálták halakat koncentrálni és megfogni. Több ilyen helyen megálltunk és kérdezősködtünk, hogy mit fogtak, mire lehet számítani. Az esetek döntő többségében nagyon mókás volt a válasz. Nem volt kapás, meg nem esznek a halak. Meg jó lenne, hogyha a Tiszatavi Sporthorgász Kft. Telepítene. Na most ezek azok a hírek, amelyek mindig felcsigáznak, és tudom, hogy ott, azon a helyen, annak a környékében érdemes próbálkozni. Mert a horgászok szeretnek egy kicsit lódítani. Mivel a folyónak ezen a szakaszán még nem horgáztam, így számomra is lutri volt, hogy mire lehet valójában számítani. Persze tudom, hogy élnek keszegfélék, pontyok, amúrok, ugye harcsák is, ragadozóak minden mennyiségben, de hogy az adott helyen hogyan tudom ezt megfogni, ez kérdéses volt számomra. A vadvízi horgászatok egyik biztos alapja a megfelelő hely kiválasztása. Ezerszer elmondtam már, de még ezerszer is fogom ezt mondani. Itt van ez a látszólag homogén, egyenlő feltételeket kínáló Tisza, ami baromira nem egyenlő. Baromira nem kínál egyenlő feltételeket, igenis meg kell találni, meg kell keresni azokat az ígéretes haltartó helyeket, legyen szó harcsáról, pontyról, keszegféléről, ahol azok megállnak. Ugyanis előfordulhat, hogy egyes helyeken 100-ával, még máshol 100 métereken keresztül egyetlen egy darab hallal sem találkozunk. A modern technika segítségét vettük újfent igénybe, szonárral szépen lassan csorogva, különböző helyeket leradarozva, olyan helyeket találtunk, amelyek ígéretesnek mutatkoztak. És mielőtt leültünk volna, elcsorogtunk, eljutottunk eddig a helyig, ahol 2 nap ezelőtt még biztosan ezen a táborhelyen horgáztak. Sőt, alattam 200 méterre még most is horgásznak, innen látom az etetési helyüket jelölő bójájukat. Nyilván azok, akik itt horgáztak előttem, hogy hova etettek, azt nem tudom megmondani, hiszen már nincsenek semmiféle vízen látható jele. Viszont a szonár megmutatta azt, hogy a parttól kb. 40-45 méterre, 10 méterről lemélyül 15 méterre. Na most, ha valahol, akkor itt lenni kell halnak. Mutatott is a radar, nem volt kérdés számunkra, hogy ezt itt ma meg kell, hogy próbáljuk. A hely adottságait kihasználva akár partra is kiülhettem volna, és onnan is horgászhatnék, de nem hoztam magammal semmit, ami erre alkalmas lenne. Nem hoztam magammal egy leszúrót, nem hoztam magammal egy külön széket, így maradtam a csónak végébe, és innen horgászok. A napot alapozó etetéssel indítottam, amelyhez egy 3x-es méretű, megnövelt súlyú zárt kosarat használtam. Kellemes meglepetésként ért, hogy a kiakasztott zsinórklipsszel pontosan egy helyre bejuttatott csalogatanyagokra nagyon gyorsan reagáltak az első keszegek. De jó kapás volt. Megvan az első. A horgászat stratégiáját úgy építettem föl,
hogy nem zártam ki a keszegfogás lehetőségét, de olyan csalikat alkalmaztam, amelyekkel esély nyílik a pontyok megfogására is. Az elgondolásom helyességét egy viszonylag gyorsan érkező kis ponty igazolta. Ez ponty is lehet akár kapás alapján. Milyen csodaszép kapása volt. Nem kérdezett, egyből letekerte. Ha keszeg lesz, akkor szép nagy. Kis ponty. Hoppá, szágban az első ponty. Ez ám a meglepetés. 2 keszeg után már is egy ponty fickántozik a merítőben. Metód végszerelékre jött. Itt van benne még a kaja. És a csali az pedig duplex corn gumikukorica volt. Hibátlan, jó erőben lévő szép tőponty. Milyen szép színes a farokусzonya. Van ebben sárga, piros, fekete, minden. Jól indul ez a reggeli horgászat, de titkon abban bízom, hogy lesz ettől még nagyobb ponty is. Még csak most ért le a mederfenékre a kosár. Ebben a jó 10 méter mély vízben azért eltelik egy 15 másodperc legalább, mire a mederfenékre süllyed, még ez a nehéz 70 g-os metódféder kosár is. Jelen pillanatban a Tisza folyó nagyon lassan folyik, ez lehetővé teszi azt, hogy akár állóvízi végszerelékkel is horgásszak. Nem voltam rest, és már eleve úgy készültem, hogy az egyik botomon metódféder végszerelék volt, és egy orossza után a másik végszerelékemen is, amellyel nagyméretű kosárral tulajdonképpen az alapozetetést folytattam, majd amikor úgy éreztem, hogy azzal már elegendő mennyiségű csalogatanyagot juttattam be, akkor azt is metódféder végszerelékre cseréltem. A dárt metál kosarak vezetőszár nélkül 60 és 70 g-os méretben jó ragadósra, tapadósra gyúrt etetőanyaggal a kiszemelt helyen a parttól olyan 45 méteres távolságba gond nélkül megállnak. De ami ettől talán sokkal fontosabb, hogy a halat nagyon hatékonyan a horog közelébe csalják és meg is fogják. Aha. Ó, milyen szép keszeg. Ó, ez mutatós. Itt a ponty. Ahogy elment a csónak, majd rántotta a botomat. Biztosan vettem, hogy egy ponty lesz. Eljött, mit fogtam, egy balint. Már meg sem lepődök, hogy gumikukoricával lehet fogni pontyot, dévérkeszeget, süllőt és balint. Na most a végbélnyílás alapján látszik, hogy ami innen távozik, ez nem kifejezetten kis halat, hanem kukoricát evett a mederfenéken. Ezért is tetszett meg neki, úgy lehet a dupla gumikukorica. Lehet, hogy egy vegetáriánus ragadozó, ami már áttért a halevésről kukoricevésre. Ez egy méretes ragadozó őn. A pergető horgászok is örülnének neki.
Természetesen ő is azonnal visszanyeri a szabadságát. Nem is tétovázott. Hopp, egy újabb fajta hal a horgon. Ez nem más, mint egy szép nagy karikakeszeg. Azért karikakeszeg a neve, mert olyan, mint egy szép nagy karika. Fontos kérdés, hogy mi kerüljön a kosárba. Mivel nincs tapasztalatom ennek a régiónak a meghorgászásában, ezért nem is gondolkodtam rajta, ugyanazt a keveréket hoztam magammal, mint ami a tározótérben tökéletesen működik. Ez nem más, mint egy zacskó Champion Corn, egy zacskó 2-in-1, 2 az 1-ben, Blendex, kókusz és tigrismogyoró ízesítésű etetőanyag. Ennek a két zacskónak a tartalmát kevertem össze. Normál esetben egyébként ez a két zacskó egy rapid, néhány oroszlás horgászatra bőven elegendő, de annyira aktív volt a horgászat eddig, hogy pótolnom kell, így most pont kapóra jön ennek az etetőanyagnak a bekeverése. Egyetlen egy apró trükköt javaslok e keverék elkészítésénél, hogyha folyóvízen kívánjuk ezt bevetni, több vizet tegyünk hozzá, mint amit egyébként állóvízen használnánk. Ezáltal egy kicsit ragacsosabb, tapadósabb lesz, nekünk pont erre van szükségünk. Nem kell félni, a mély víz, a lassan áramló folyó ki fogja oldani a kosarunkból, és pont ott dolgozik, ahol kell. Miután elértem a megfelelő tapadást, ehhez még hozzákevertem reggel is, meg most is hozzákeverek kevéske csemőkoricát, és a vadvízi horgászatok során számomra elmaradhatatlan magmixből, a tigrismogyoró mixből, amely tartalmaz főtt takarmánykukoricát, normál tigrismogyorót és fekete szemű tigrismogyorót. Ebből teszek hozzá még 2-3 marékkal. Ezt a keszegek annyira nem fogják gyorsan elhordani, így marad a később érkező természetesebb halaknak is belőle. Ennyi a tiszai keverékem, amit, mint az eddigi tapasztalatok mutatnak, nagyra értékelnek a tiszai halak. Itt a ponty. Ez már természetesebb hal. Ki kell akasztani a zsinort. De szerencsére hagyott annyi időt, hogy kibírjam akasztani. Ezért volt itt ilyen csend, éreztem, hogy valami nagy testű hal vagy itt. Legalább fél órája nem fogtam egyet-egy keszeget sem, nem volt semmi kapás. Az a nagy kérdés, hogy itt a partoldalon, ahogy húzom föl a törés mentén, vajon van-e akadó? Ezért is emelem ilyen magasra botot, hogy így tudjam irányítani, és minél feljebb húzni a halat. Hú, nagyon komoly buborékokat nyomott már föl. Gyönyörű szép tőponty. Nem kell sok, hogy jöjjön is számba kerüljön. És megvan. Azt a mindenit. Csap bele, Peti. Ez is megvan. De szép. A gumikukorica. Leszakadt a hajszálőke. Spéci Corn Mega, egzotikus ananász ízesítésben.
Mi más? Ezt mindenhol imádják a halak. A Tiszató környékén is úgy látszik most már az élő tiszán is. Akadás hibátlan. Nézzétek, milyen szép nagy bendője van neki. Kezdi fölvenni a késő őszi téli formáját. Enni, sőt, szó szerint zabálnia kell azért, hogy átviszelje a zord táplálékmentes időszakot. Hát, nem is tétlenkedett, kis barátom. De újban van. Gyönyörű szép. Tiszai tőponty. Az élő Tisza ajándéka. Megérte kijönni, és itt is próbálkozni. Nem akarom eltúlozni a súlyát, de annyira vaskos, hogy szerintem közel van 10 kilóhoz. Fú, de szép vagy így is. Ússzál, barátom! Méltóság, teljesen szépen elúszott, a legszebb látvány. Ezt a nagyméretű spécikon meg a gumikukoricát most nem csalitüskén, hanem hajszalőkén kínáltam fel. Így sikerült megfogni az előző pontyot is. Most csak az íze miatt cserélem le, mert egyébként a csali maga hibátlan, de így még intenzívebb az aromája, amikor frissen van kivéve a tégelyből. Döbbenetes, hogy ez az egyszem kukorica mire képes. Kiválogatja a környéken élő nagyobb testű halakat. Nem véletlen, hogy ezt választják és ezt teszik meg. A kosárba újfent a ragacsosra gyúrt etetőanyagot töltöm. Töltőszerszám nélkül teszem mindezt, mert így még keményebben tudom belegyúrni. Szándékosan jó ragadósra, nedvesre gyúrtam, hogy minél tovább tartson, és garantáltan a mederfenékre lesüllyedjen. És ebbe nyomom bele a csalit, amit egy újabb réteg kajával fedek le. Így kerül bevetésre a tiszai metód. Miért pont gumikukorica? Ha röviden akarnám összefoglalni, azért, mert fogós. Ha egy kicsit hosszabban kellene ezt kifejteni, akkor pedig az nem más, mint hogy az eddigi tapasztalataim, amelyek a vadvízi horgászatokhoz kötődnek, legyen szó Dunáról, Tiszáról, Balatonról, Tiszatóról, mindenhol csak pozitívak voltak. Olyan szinten kiválogatja, leszelektálja, és végül megfogja az általam hőn áhított pontyokat, hogy ettől hatékonyabb csalit nagyon nehezen találok. Bár mondjuk itt a szelekció most teljes mértékben nem érvényesült, mert fogtam mellette keszegeket, de azok sem papírméretűek voltak. De például a tározó térben, ahol nagyon sok törpeharcsa van, ott is gyönyörűen leválogatja az értékes halakat. És hogyha ennyi pozitív tapasztalat éri az embert egy csalik használata során, akkor elkezd benne bízni. Bátran teszi föl, bátran használja, és ha újabb halakat fog vele, akkor egyértelműen ragaszkodik hozzá. Nyilván azért jöttem ide, hogy halat fogjak, tehát nem volt kérdés számomra, hogy ezzel kell próbálkozni. Halak pedig gyorsan választottak rá, hogy jó döntés volt. Persze most ragozhatnánk azt is, meg mellé tehetnénk olyan tudományos magyarázatokat, hogy azért fogyasztja ezt szívesen a hal, mert nagyon sokat etetnek kukoricával, ez hasonlít a természetes táplálékához, stb. Részint ez igaz, de hát számos helyen fogtam úgy vele halat, hogy azt szerintem még életében nem látott egyetlen szem kukoricát sem. Amit még nagyon fontosnak tartok kiemelni, azok a gumikukorica ízesítései és színei. Itt van most ebben az 5 tégelyben az, amivel a mai nap folyamán sikerült fogni. Próbálkoztam más ízesítésűekkel is, de azokra kapásom sem volt. Nekem az abszolút favoritom az egzotikus ananász, meg a méretben, de ez kapható normál kisméretű változatban is, az ananász banán, a vajsabb mangó és a fokhagyma. Az, hogy most egy megaspécikonra, vagy egy duplexkonra, vagy egy 3-as csali kombinációra lesz-e aznap kapás, nyilván ezt előre én sem tudom megmondani, ez már a horgász fantáziájára, kreativitására van bízva. Egy a lényeg, kísérletezni, próbálkozni, kombinálni mindenképpen érdemes, és hogyha jó irányba haladunk, a halak gyorsan választ adnak arra, hogy igen, ez nekünk bejött.
Na ez mi? Hát egy újabb balin. Ne, hát ilyet. Hát most mi van? Vegetárius balinok találkozója a mai nap folyamán. Mi lenne, ha balina horgásznék? Ez még nagyobb, mint az előző. Neked nem stecit kellene enned? Erőteljesebb kapást csinál, mint egy nagy ponty. Csak gyorsan lemerül benne az elem, amikor a part közelébe kerül. Lent a 10 méteres gödör alján ott szedegeti a kukoricát. Most az a kérdés, hogy ez balin, vagy ponty? Mert eddig a balinok rendre megtréfáltak. Ponty lesz ez szerintem, vagy nagy balin. Itt a Tiszán már bármi megtörténhet. Ponty lesz. Egy fürge ponty. Sokat nem volt bent a kosárból, a kaja nagyon nem bírt még kioldódni. Harmadik ponty ezen a délelőttön. Próbáltam növelni a gumikukica mennyiségét. Van itt egy dupla, meg egy szimpla. Tehát 3 szemet tettem föl. Ezt tette meg ez a szép kis ponty. Apád anyád ide küldjed. Köszönöm szépen. Ez a hála és köszönet. Ez egy újabb ponty. Már pont azon a határon voltam, hogy elég volt mára. Pont elég szép halat fogtam. Összepakolok, és elmegyek haza. De ami jó, azt az ember egyszerűen nem tudja elengedni egy könnyen. És milyen jó, hogy még maradtam. Ha nem is kapitális, de bizony ez egy újabb ponty. Ez szép kis tőponty. Négy ponty. Egy randomra kiválasztott tiszai horgászhelyen. Egy igazán mozgalmas horgásznapon vagyok túl, gyönyörű halakkal ajándékozott meg a Tisza. Ha jól számolom, a mai nap folyamán 5 különböző fajta halat sikerült ideiglenesen szágba terelnem. Volt ezek között 3 különböző fajta keszeg, tévérkeszeg, karikakeszeg és lapos keszeg. Fogtam pontyokat, valamint fogtam balinokat. Milyen szépek!